A férfi rövid programok során a mezőny második része, az erősebbik része fut rövidesen. Nagyon nagy nevek ebben a csoportban, ez egyébként már az 5. csoport, összesen itt a délután során 4 csoportot láthatunk majd mindegyik csoportban 6 versenyzővel, elsőként a spanyol Javier Fernández. Triple axellel kezd. Két tripla tóluk gyönyörűen. És egy gyönyörű forgás kombináció a végére. Nagyon szépen futott Fernández, és most már nem először fut szépen. Úgy tűnik, hogy attól kezdve, hogy megtanult igazán korcsolyázni, attól kezdve neki nem probléma az, hogy hibátlan programokat fusson. Ez, hogy megtanult korcsolyázni, ez nyilván nem most történt, hiszen most már 19 éves, nem néhány évvel azért ezelőtt, de 2 évvel ezelőtt került Nikolaj Morozovhoz az Egyesült Államokba. Egy edzőtábort követően hívta magához Morozov, illetve kérdezte meg, hogy nem lenne kedve nála edzeni, és nyilván nem véletlenül kérdezte meg, és azt követően ugrásszerűen javultak az eredményei. Ha csak arra gondolunk, hogy 2 évvel ezelőtt a világbajnokságon még nem futott kürt, ehhez képest 11 helyet javított a tavalyi VB-re. Most pedig újabb 10 helyet is akár javíthat egy kis szerencsével, hiszen az első 10 közé is bekerülhet itt a világbajnokságon. Az olimpián 14. volt. Azok, akik az olimpián előtte voltak, itt Nikolaj Morozov üdvözli és örül neki. Szóval akik az olimpián előtte voltak, 4-en nincsenek itt. És ez azt jelenti, hogy nyugodtan ott lehet az első 10 között. Nagyon-nagyon sokat fejlődött, nagyon szépen tisztán dolgozik. És hát értelemszerűen Spanyolország egy olyan nemzet, ahol a műkorcsolyával különösebben nem foglalkoznak, nem figyelik a műkorcsolyát, és onnan egyedüliként jött ki egy szép triple axel
Nem a legnehezebb kombináció, hiszen két könnyű ugrást tesz egymásra triplán a tólupot, viszont szépen megugorja mind a kettőt, nagyon szép tiszta volt az érkezés mind a két tripla tólupból. A flip abból is tökéletes. Nehezek voltak a forgásai, nehéz pozícióban. Úgyhogy az ugrásait tekintve azért nyilvánvalóan lesz ennél sokkal-sokkal nehezebb program, és itt két nagyon látványos lépéssort csinált neki Morozov. Nem csak az ugrások számítanak a pontozási rendszerben, nem csak az, hogy azok mennyire nehezek, hanem a lépéssor nehézsége, illetve a forgások és a forgás kombinációk nehézsége is, úgyhogy esetleg amit elveszít az ugráson, az ugrásokon, mert azok a könnyebb fajtából valók, azt visszanyer itt a forgásoknál és a lépéssornál. Nagyon-nagyon szépen futott. Az olimpián majdnem 70 pontot, 68-69-et kapott a rövid programjára. Picit korán fut most, az igaz, különösen ahhoz képest, hogy ha azt vesszük, hogy az első 10 közé is kerülhet, és esetleg majd a kürt már az utolsó előtti csoportban futhatja. 71-65, úgyhogy megjavítja a legjobbját. És torony magasan átveszi nyilvánvalóan a vezetést, egy egészen más kategória. A mezőnynek ez a második része, mint az első volt.